Sziasztok! Fekvenyomás és hidalás egy nagyon ellentmondásos téma, és egy csomóféle különböző infót találtok ezzel kapcsolatban a neten, és akárkit kérdeztek róla, mást fog mondani nektek. Valaki azt mondja, hogy a hátnak rosszat tesz, valaki azt mondja, hogy erőemelőknek szükséges, testépítőknek nem. Öntsünk most tiszta vizet a pohárba, és nézzük meg azt, hogy kinek kell hidalni, hogyan kell hidalni, és hogyan tudjuk a hidunkat fejleszteni, illetve a hídhoz szükséges mobilitásunkat javítani. Kezdjük azzal, hogy az erőemelőktől látott hidalás kinek szükséges. Nem árulok el nagy titkot azzal, hogy az erőemelőknek szükséges. Mit akarunk a hidalással elérni? Azt akarjuk, hogy a lehető legkisebb legyen a mozgástartománya a rúdnak, és ezzel a lehető legnagyobbat tudjuk nyomni. Tehát ezért érdemes akkor, hogyha erőemelők vagytok, vagy fekvenyomó versenyen indultok, a hidaláson dolgozni, hiszen hosszú távon erőben egy csomót nyerhetünk ezzel. Természetesen, ha testépítők vagytok, vagy elsődlegesen az izomtömeg növelése a célotok, akkor nem feltétlenül szükséges nekünk az, hogy a legkisebb legyen a mozgástartomány. Sőt, tovább megyek, hogyha erőemelőként egy olyan gyakorlatot végzünk, ahol az izomépítés a fő célunk, akkor sem szükséges a maximális hídra törekedni. Viszont ha szeretnénk egy olyan technikát felépíteni a gyakorlatban, ami egy versenyen utána, vagy egy maxoláskor a maximális súlyhasználatát teszi lehetővé, akkor azt gyakorolnunk kell. Tehát én azt mondanám mindannyiótoknak, hogy érdemes az edzések legalább egy 25-30%-ában, hogyha az összes fekvenyomást nézzük, a rendes versenytechnikájú fekvenyomást gyakorolni, és ezzel a hidat is építeni. És hogyha kiegészítő gyakorlatokat végzünk, szűknyomást, egykezes fekvenyomást és hasonló gyakorlatokat, ahol igazából a mozgástartomány növelése a célunk, ott nem feltétlenül kell a hídra törekedni. Viszont, hogyha jól akarunk hidalni, akkor muszáj, hogy azt gyakoroljuk. Nézzük meg most azt, hogy hogyan kell egy erőemelő hidat véghez vinni, és utána beszélünk majd arról, hogy gyúrósoknak hogy érdemes egy izomépítő jellegű fekvenyomásnál hidalni. Kezdjük a gyúrós típusú híddal, ahol a derékból való homorítás abszolút nem lesz fontos, csak egy mellékterméke igazából a helyes felső háttartásnak. Zárd össze a lapockákat, emeld ki a mellkast, és feküdj le úgy a padra, hogy ezt a feszes pozíciót végig megtartsd. Még egyszer, a derékból való homorítás itt nem fontos. Az erőemelő híd már egy kicsit összetettebb lesz. Itt fontos lesz az, hogy megkapaszkodja az állványba, és az állványba kapaszkodva próbáld a mellkasod a lehető legmagasabbra tolni. Ezzel egyidejűleg a lábadat magad alá húzni, és nyomni a fenekedet a vállat felé. Ezáltal a lehető legnagyobb ívet elérni az egész hátban. Itt már a derékban való hidalás is fontos lesz, tehát próbálj ráfeszíteni az alsó hátra, és próbáld a hasadat, a mellkasodat a plafon felé nyomni, és ezt a hidat a leengedés közben a lehető legjobban megőrizni. Fontos, hogy ez egy kényelmetlen pozíció kell, hogy legyen, tehát ha feszül a hátad, az a jó. Ahogyan láthattátok, mindkétféle hidalási módszernél közös volt az, hogy a lapockákat lefelé és hátrafelé kell feszíteni, és a mellkast kiemelni. Tehát, hogyha egy testépítő jellegű fekvenyomást akarunk végezni, akkor is nagyon fontos lesz az, hogy ne egy lapos felsőhátas pozícióból csináljuk ezt a nyomást, hanem a lapockákat próbáljuk lefelé és hátrafelé betuszkolni magunk alá, úgy, hogy a vállaink azok messze legyenek a fültől. Jó? Tehát nem innen akarok nyomni, hanem innen, és kiemelt mellkassal. Ez nem jelenti azt, hogy derékból homorítanom kell nagyot, ez csak annyit jelent tényleg, hogy a mellkasomnak az alsó része, itt a szegycsonti résznek kell a legmagasabban lenni a gyakorlat végzése során, és végig arra kell figyelnem, hogy a felső hátat feszítem. Azért van erre szükség, mert ha ezt nem teszem meg, akkor a felső hát izmai nem adnak majd megfelelő stabilitást a nyomásomhoz, és válsérülés lehet a fekvenyomás, ahogy ezt egyébként észre is lehet venni nagyon sokszor a testépítő jellegű edzéseket folytatóknál. Nagyon-nagyon sokan panaszkodnak válsérülésre, válfájdalomra, és az ezért van. Tehát még egyszer, vállakat lefele, hátrafele feszítem, mellkast kiemelem, ezzel elérem azt, hogy amikor leengedem a rudat a mellkasra, akkor a vállam nem egy ilyen előreesett pozícióban lesz, hanem szépen hátrafeszítve marad, és úgy fogja a válla terhelést kapni, ahogy neki az anatómiailag helyes, tehát tudunk vele erősödni és biztonságosan edzeni. A másik dolog, amivel kapcsolatban nagyon sok kritika éri a hidalókat, az a deréknak az egészsége. Nagyon sokan mondják azt, hogy ebben a homorú derekú pozícióban
Az alsóháti csigolyákat nagy terhelés éri, és ez hosszú távon sérülésveszélyes lehet. Azért nem kell ettől félnetek, bár most nyilván ezt kezeljétek a helyén, hiszen én nem vagyok gyógytornász vagy orvos, viszont azért nem kell ettől félnetek a tapasztalat és a tudomány állításai alapján, mert az alsóhát fekvenyomás közben nem kap számottevő terhelést. Tehát igazából, hogyha az alsóháti gerincet egy ilyen homorú pozícióba fogom kényszeríteni, az nem lesz más egy fekvenyomás közben, mint hogyha csak simán súly nélkül tenném meg ezt. És egy egészséges gerincnek rugalmasnak kell lennie. Egy egészséges gerincnek képesnek kell lennie ebbe a pozícióba kerülni. Persze, ha nem egészséges a gerincünk, az megint egy más kérdés, de azt gondolom, hogy most nem ebből kell kiindulnunk. Tehát nyugodtan hidaljatok, nem kell a derekunkat félteni hidalásnál, és nem lesz semmi probléma az alsóháti gerincszakasszal. És akkor most, hogy megbeszéltük a hidalás alapjait, nézzük meg azt, hogy hogyan tudunk a hídunkon fejleszteni. Ez természetesen erőemelőknek lesz főleg fontos, hiszen időről időre, ahogy haladunk előre az erőemelő pályafutásunkban, érdemes lesz növelni a hidat, és ezt igazából kétféle módon tudjuk megtenni. Egyrészt gyakorlással, a törekvésével a hídnak a növelésére, tehát fekvenyomás közben egy kényelmetlen pozíciót kell keresnünk, és próbálni a lehető legmagasabbra hidalnunk, illetve a mobilizálással, amit fekvenyomás előtt kell majd mindig megcsinálnotok. Ezzel kapcsolatban még egy adalék, hogy érdemes, ha nem fekvenyomással kezdjük az edzést, akkor a fekvenyomások előtt megcsinálni még ezeket a mobilizálásokat. Tehát ha guggolással kezdődik mondjuk az edzésünk, és utána jön a nyomás, akkor a nyomás előtt dolgozni a hídnak a mobilitásán, és akkor fekvenyomásnál sokkal jobb lesz majd a helyzet. Nézzük azokat a gyakorlatokat, amiket érdemes csinálni a híd fejlesztésére. Az első gyakorlat egy nagyon egyszerű, sima hengerezés lesz. Azért csináljuk ezt, hogy a felső hátizmait egy kicsit el tudjuk lazítani, és ne legyenek bekötve, engedjék a szabad mozgástartományt. Egyszerűen csak öleld át saját magad, fogd meg a vállaidat, és keres fájópontokat hengerrel a felső hátban, és azokat szép lassan masszírozd ki. Utána egy gerinccsabarást fogunk csinálni. A képen látható pozícióban feküdj le a földre, és itt a légzésnek nagyon fontos szerepe lesz. Emeld ki a mellkast, nyomd a mellkast a plafon felé, és próbálj orron keresztül akkora levegőket venni a mellkasodba, amekkorát csak tudsz, és az összeset fújt ki. Minden kilégzésre egy picit próbáld lentebb nyomni a vállad, és bővíteni így a mozgástartományt. Szintén a felső hát rugalmasságán dolgozunk ezzel a gyakorlattal. A harmadik gyakorlat már tényleg a hidalás mozgását fogja mobilizálni. Támaszkodj meg könyökkel egy padban, és próbáld a mellkasodat a talaj felé nyomni, és az egész hátadból, derekadból, felső hátadból homorítani. A légzés itt is fontos, nagy levegővételre próbáld egy picit megfeszíteni a hátad, és kifújásra, teljes kilégzésre pedig nyomd a mellkasodat a talaj felé még jobban. És ha megy, akkor a teljes hidat is lehet gyakorolni egy picit fekvenyomások előtt, ez még külön jót fog tenni a nyomásnak. Na hát elég hosszúra nyúlt ez a kis videónk a hidalásról, de remélem, hogy minden olyan infót át sikerült adnom, amit erről tudnotok kell, és remélem, hogy most már sikerült egy kicsit tisztázni azt, hogy kinek kell hidalni, miért, és hogyan tudunk majd javítani rajta hosszú távon. Kövessétek a Power Builder csatornát a hasonló videókért, zabáljatok sokat, edzetek keményen, szevasztok!